Mar bang monto bush galitsa Bisket naro kyutselina Maros uton shokon yano Olá Ibolya és zenésztársai a Nagyharsányi Narancsliget színpadán az Ördökotlan nyitónapján, augusztus 3-án. Korábban már láthatta az énekesnőt a közönség a Baranyai Összművészeti Fesztiválon. Az Ördökotlan nekem nagyon tetszett, és igazából a pandémia előtti időszak előtt mi voltunk már itt, Furák Péterrel, ő a zongoristám, és akkor vele adtunk elő egy ilyen sanzon estét, és ott is nagyon-nagyon-nagyon klassz kis közönség volt, és én, ami nagyon-nagyon jó volt, hogy mindig élvezték. Most bevallom, hogy őszintén nagyon-nagyon izgultam, féltem. Másfél éve nem voltam színpadon, nagyon-nagyon hiányzott. És ilyen és szűzként léptünk most fel, engem. Kisütött a nap a síkra, minden ember ablakára. Ja Istenem, mi az oka? Az enyémre nem süt. Szerintem a második dalnál már éreztem, hogy ú, de nagyon hiányzott, úristen. Hát persze, nem csak énekelni kell, hanem szórakoztatni az embereket, tehát ez vele jár. Hát izgultunk nagyon, úgyhogy igen, vége. Egy remekül felépített előadói estet láthattak az érdeklődők. Ez a mindhármunk érdeme. Igazából raktunk bele egy pár Presser Lajos, Parti Nagy Lajos, a voltami Bojkásnak az anyagából, ahol kortárs művészek is szerepeltek az egész lemezben. Kántor Péter, Erdős Virág, Szép Bernő, Varró Dani, és még sorolhatnám. És ebből egy ilyen három ilyen ízelítőt adtunk, hogy nekem is így is gyakoroljunk egy kicsit. Tíz után, az ember nem vágyódik. Mert hogyha felveszem ma azt, hogy már, igen, csak egy szesz kell. Munkával telt az elmúlt másfél éve, mondta Ibolya. A másfél év alatt én a Födő Sanyival megcsináltunk egy nagyon jó lemezanyagot a pandémia ideje alatt, és a pandémia alatt, tehát egy zoomoltunk, próbáltunk, mert szeptember 25-én lesz a Marci Bányi Központban, a Művelődési Központban a premierünk, a Női Posta, az lesz a címe, és akkor arra is készültünk. Meg a saját lemezünkre is. Tehát én nekem dúsan telt el. Persze hiányzott a munkám, hát azt gondolom, hogy nem csak én vagyok így egyedül. Kevés vagy Ádám, nálam van az álma, mit ír a kígyót, ha nulla a hatalma. Ma éjjel vége, küzdni fog a nőnem, belépett bárki, a partira csak ő. Terveiről is kérdeztük az énekest. Jövőben egészen más dologgal rukkolunk elő. Karácsony tájékán fog majd megjelenni ez csúnya ez a szó, hogy tájékán. Karácsony környékénre tervezzük az új lemezünknek a debütálását igazából. És akkor 22-ben már szeretnénk nagyon sokat koncertezni, úgyhogy szerda, csütörtök, péntek, szombat. Szinte egész héten? Igen, mert hiányzik kell, szükségem van rá. Fogd meg erősen, vagy beúsztál, érted? Fogd meg erősen,
Ez már egy másik hangulatú koncert, egy másik helyszínen. Az Árokpart párnál léptek fel a Lázár tesók. Nagyon szeretjük az Ördökatlan Fesztivált, ezért most már lassan 3 éve játszunk itt minden évben, és egyébként fesztiválozóként is itt vagyunk egész héten. És hát nagyon jó, tehát hogy ez pont az a lépték, pont az a hangulat, amilyenek mi vagyunk. Úgyhogy hát nagyon itthon érezzük magunkat, vagy otthon érezzük magunkat, és hát nyilván a koncerteknek is megvan ez a sajátos ilyen hangulata, ami ez a nagy harsány, ördögkatonos feeling, úgyhogy szeretjük nagyon. Összedőlt a ház, a téglákat széthúrták régen, csak a csillárból maradt meg néhány kis üvegszilen. Hát igen, én is már 3. éve vagyok itt ilyen fesztiválozóként is, meg fellépőként is, és tényleg ez az a pár nap az évben, amit így kb. Ki tudok venni így úgymond a pihenésre és ilyen szórakozásra. Szóval, hogy ide ezt mindig betervezem igazából a nyaramba, és persze a koncert naptárba is mindig. A melankólikus hangulat Nagyharsányban is sikert aratott. Azt gondolom, hogy ez egy szelete az életnek, és minket legfőképp ez inspirál, ezek az ilyen melankolikusabb hangulatok, akár témák, egzisztencialista létkérdések, vagy a szerelmi életnek a ügyes-bajos dolgai. Úgyhogy hát az életünkről, meg az életről írunk dalokat, és nincs ebben talán semmi különös, azt hiszem. A Lázár tesók sem pihentek a karantén időszak alatt. Amikor a 2020 márciusában ez az egész így kipattant, akkor mi úgy döntöttünk, hogy leköltözünk Fonyódra a szüleink házába, és ott fogunk élni, amíg nem jön helyre az élet. Szóval 3 napig ott voltunk, 3 hónapig ott voltunk a Fonyódi házban, és felvettük az első lemezünket, ami Lázár tesók és csak ilyen duós felállás. Szóval igazából a Covid koncert szempontból nagyon, nagyon rosszul érintett mindenkit persze, de arra legalább volt idő, hogy a műhely munka az ki tudjon bontakozni. Szeptemberi koncerteznek, amennyit csak lehet, aztán meg ki tudja, hogy alakul. Zárták a riportot a Lázár tesók az Ördökkatlan első napján Nagyharsányban. Tetszenek a kis teskát, az arcodon.